A kapuira, hallod? Kollégám, Tudja, hogy elrugok fölötted. hallod, elrugod a fokám fölött. Kapuira, elrugod a fokám fölött. Keményen, hallod? Megütöm a forgórugást. Ezt a Dávid is tudja. Ez kemény, hallod? Megütöm a forgóütés forgórugást. De véletlen jelezett önökön. Simán. Olyan betáncolta magát a székbe, hallod? Pont le akart ülni egyébként. Ugye látom, hogy le akar ülni. Lenyomom a lábát. Majdnem lenyomta a lábát. Na, kemény volt az ilyen forgóütés. Megmondom őszintén, ez nagyon kemény volt. Hallod, van nekem is sebesség.